Sziasztok! Ma újra Franciaországból jelentkezünk, ahol egy olyan autót fogunk kipróbálni, amiért normálisan egészen Japánig el kéne mennünk. Ez ugyanis egy belpiacos Honda Odyssey 2012-ből. Mielőtt elmerülnénk a részleteibe, ne feledkezzetek el feliratkozni és nyomjatok csengőt, hiszen minden héten új tartalommal jövünk, és most akkor nézzük meg, hogy mennyire kell óvatosan bánni egy porig ültetett, 7 személyes családi egyterűvel. Ez itt a Honda Odyssey-nek a 4. generációja. Egyébként az első generációt Shuttle néven Európában is meg lehetett venni. A Hondának ez ugyanis az a 7 személyes családi egyterű családja, bocsánat a szóismétlésért, amit a Honda Accord alapjaira építenek, és ez is, szerintem a lámpából egyébként ez már sejthető, az Accordon alapszik, és nem árulok el nagy titkot, a 2,4 literes soros 4-hengeres benzinmotor van benne, amit az európai Accordban is meg lehetett venni. Ez a konkrét autó azonban természetesen nem gyári, hát ez üvölt róla, hiszen üvölt róla, hogy ekkora race kerekeket ennyire vékony gumival gyárilag valószínűleg nem tettek erre az autóra, és hát a magassága is, a kezem gyakorlatilag nem fér be a kerék és a sárvédőnek a rése közé, tehát hogy a magassága is olyan, hogy hát ezt egyértelműen meg van babrálva, coiloverek vannak az autón, porig vannak csavarva, és nem is igazán lehetett őket feljebb venni, ennek megfelelően rettetesen kemény a rugózása, meg még van benne pár módosítás, de egyébként például a küszöb, amin abszolút felirat van, az például gyári, mert ez a felszereltségi szintje neki, ez ennek a 2012-es Odyssey-nek a csúcs felszereltsége, ami azt jelenti, hogy 206 lóerős és 5 fokozatú automata váltó hajtja. Az az érdekes, hogyha nem kéne menni vele, csak nézegetni kéne, akkor tulajdonképpen el tudnám fogadni ezt a koncepciót. Mert ez a fehér szín ezekkel a fekete kerekekkel, a vékony, sötét ablakokkal, amitől úgy néz ki, mintha csoppolva lenne a teteje. Valójában nincs, ez a gyári magassága neki, de úgy néz ki, mintha ez egy ilyen old school építény lenne, aminek levágtak a tetejéből. Szóval hogy a kiállás az tulajdonképpen tényleg egészen vad, de sajnos vezetni is kell, és hát legyünk őszinték, amit ennyire leültetnek, és ennyire óvatosan kell bánni a kerekeivel, mert óriási értéket képviselnek ezek a hatalmas racefelnik, azzal nem is olyan egyszerű már a közlekedés. Nem szabad átmenni semmi, még egy apró pici úthibán sem, mert azonnal rászkódik az egész autó. Ez vicces. Azt tudni kell, hogy az autó értéke, hogyha jól emlékszem arra, amit a tulajdonos Alex elmesélt, olyan 8000 font körül alakult, de a bődületes méretű Race könnyűfém felnik piaci ára ebből körülbelül 6000. Tehát, hogy gyakorlatilag a 4 kerék többet ér, mint az autó többi része együttvéve. Nyilván az nem pont így működik, mert ha mondjuk rátennénk egy gyári kereket, akkor még mindig pénzt érne ez az Odyssey. Majdnem Ulyssey-t mondtam, de ez most egy Odyssey. Szóval akkor még mindig pénzt érne, de na, ezekre a kerekekre nagyon kell vigyázni, és hát ennyire vékony gumikkal, ennyire nulla rugózással, ennyire mínuszos hasmagassággal nagyon nehéz vigyázni ezekre a kerekekre. Úgyhogy megmondom őszintén, amikor nincs teljesen élére vasalva az országút, mint ahogy ez direkt megkerestük, ez élére van vasalva, de amikor nincs, akkor meglehetősen nehéz vezetni ezt az autót. A műszaki tartalmat, már természetesen a futóművet leszámítva, ezúttal nem érintett változás, ami nagyon jól látszik, hogyha felnyitom a motorteret, aminél rögtön az első meglepetés, hogy egészen hatalmasra hátra nyílik a fedő, szinte a klasszikus Mercedesek szervizállása ez, és egy egészen nagy nyíláson lehet itt hozzáférni az európai szemnek is tökéletesen ismerős 2,4 literes VTEC
benzinmotorhoz, ami ebben a verzióban elvileg 206 lóerős, bár ebben az Odyssey-ben alacsonyabb felszereltséggel, kevesebb lóerővel is árulták ugyanezt a motort, és akkor CVT váltó lenne mögé kötve, míg hogyha 4 kerékhajtással, vagy ezzel a legerősebb változattal vásárolja valaki, akkor 5 fokozatú automata váltó van itt a motor mellett, ami az első kerekeket hajtja, legalábbis nekem semmilyen jel nem utal arra, hogy ez a konkrét példány 4 kerékhajtású lenne, pedig biztosan föl lenne írva ez mindenhová. Mondjuk az jellemző, hogy japán feliratokkal tele van ragaszgatva itt a motoráztatő, például innen tudjuk, hogy 650 bizonyára az alapjárati fordulat akar lenni, és hogy hol van az előgyújtás foka 8 foknál 650-es alapjárati fordulaton, legalábbis, hogyha jól sejtem, akkor ez van odaírva. És akkor most, hogy itt nézegetem, felfedeztem, hogy ez valóban a szervizálása a tetőnek, mert lehet ezt csak idáig is kinyitni, hogyha az ember csak mondjuk alá akar kukkantani és meg akarja igazgatni a vékony és magas japán stílusú akkumulátort. Szóval ez egyszerre egy ismeretlen és egy ismerős motortér, ahol az egyetlen módosítás ez a családi 7 személyes egyterűnél nagyon-nagyon fontos toronymerevítő, amitől bizonyára sokkal vadabbul és sokkal jobban kanyarodik ez az autó. Elárulom, nem. Nekem 2 egyterűm volt ugyebár, az Ulysses, nem Odyssey, Ulysses, meg a Dacia. Na most a Dacia az gyakorlatilag egy kombi egy magas plafonnal, mert annak teljesen normális személyautó orra van. Az Ulysses azonban nagyon hasonlít ehhez abban, hogy így egészen előre jött a szélvédő, mint itt, és a motor becsúszott alá, és itt is a gyertyasor az szerintem ez alatt a fedél alatt lakik, úgyhogy nagyon remélem, hogy tartósak a gyújtógyertyák benne, mert az biztos, hogy nem könnyű a gyertyacsere ebben az autóban, de úgy egyébként az alapdolgokhoz egész jó hozzáférni. Ami még érdekes ebben az autóban, hogy a műszerei egészen komikusan hatalmasak. Tehát, hogy óriási számokkal, hatalmas skálán van kijelezve a sebesség, hasonlóan óriási a fordulatszámmérő, a vízhőfokmérő és a benzinmutató is. Nem tudom pontosan megmagyarázni, hogy miért. Talán arról van szó, hogy az óriási nagy műszerpultba viszonylag nagy helyet akartak kiszakítani a műszereknek is, mert furán nézett volna ki egy picike kis óracsoport, viszont így aztán a számlapoknak is nagyonak kellett lenniük. Igen, a térhez valóban arányos is lett, de önmagában nézve meg egy kicsit talán nevetséges, hát ezzel szerintem együtt lehet élni, ez csak egy apró dizájn furcsaság. Egyébként az, hogy valami japán belpiacos és ültetett, az egyszerre kétféleképpen lódít ki egy lórugás erejével a hétköznapjaimból, hiszen eleve a jobb oldalon ülök egy jobboldali közlekedésre berendezkedett országban. A navigáció azt hiszi, hogy Japánban vagyok. Eleve minden japán betűkkel. Nem akarom azt mondani, hogy kanjikkal, mert az csak az egyik fajta írás a sok közül, és én meg nem mondom, hogy ezek speciál kanjike, vagy valamelyik másik. Na de a lényeg az, hogy a navigációt nem tudom leolvasni, az előbb kiírt valamit, azt sem értettem, hogy mit írt ki. Itt a navigáció körüli gombok is japán felirattal vannak beazonosítva, nem pedig piktogramokkal. Úgyhogy hát ez egy kicsit problémás. Amikor tolatóba teszem és kiteszi a képernyőre a tolatókamera képét, akkor természetesen folyamatosan pittyek, hogy figyelmeztessen rá, hogy most különösen oda kell figyelnem, nehogy baj legyen. Szóval úgy nagyon van egy ilyen japán íze a dolognak, és akkor erre egy plusz rétegként jön rá az ültetés, ami meg hát egyrészt Japánban is divatos, tehát akár tekinthetnénk továbbra is egy belpiacos autónak, másrészt meg további figyelmet követel, szóval nagyon érdekes élmény, hogy legalább annyira koncentrálnom kell a vezetésre ebben a kocsiban, mint hogyha egy 600 lóerős sportkocsi lenne kopott gumikkal, de mindez nagyon lassan történik, mert ha gyorsan megyek, akkor nem biztos, hogy megtalálom azt az utcát, ahova még be tudok kanyarodni, mert esetleg a következő már túlságosan rázós, és nem biztos, hogy időben észreveszek egy gödröt, amiben pedig nem szabad belemenni. Az angol rendszám tanúsága szerint ez az autó 2012-es, mert hogy ugyan Japánban helyezték először forgalomba, de amikor Nagy-Britanniába importálták, akkor az ottani hatóságok 12-nek a gyártási évnek megfelelő rendszámmal látták el. Az, hogy 2012-es az esetünkben azt jelenti, hogy eléggé ennek a konkrét szériának a végéről származik, mert 2008-tól 13-ig készült ez a fajta Odyssey. Itt a belsejében egyébként az első benyomásom az, hogy ez egy nagyon okosan kitalált egyterű, amit 3 gyerekes családapaként
kifejezetten örülnék, hogyha ilyesmivel járhatnék, és sajnálom, hogy a Honda ezt Európában nem forgalmazta, mert hogy itt körülöttem úgy van minden kézre eső helyre elhelyezve, hogy közben hatalmas tér van. A tükör óriási, és a túloldali tükör is óriási, és nagyon messze van tőlem, tehát úgy érzem, hogy jó széles az autó, és itt nagy a légtér. Van egy szép nagy könyöklő, alatt a tárolórekesz, a telefont is van hová tenni. Tényleg csak szuperlatívuszokban tudok beszélni arról, hogy a vezetők környezetét kialakították. Ráadásul nagyon könnyű vezetni az autót, hát hiszen egy automata váltós Honda, ezek mindig, minden esetben finom, kezes jószágok. De, ami a meglepő, hogy a meglehetős méretei ellenére az Odyssey ráadásul nagyon fordulékony is. Tehát, hogy nagyon könnyű lenne megfordulni vele még egy ilyen sima kétsávos országúton is, egészen gyorsan le lehet tudni az Y-t, ha nem lenne porig ültetve. Egészen elképesztő, hogy egy ilyen csodálatos francia hegyi úton, amit a Jaguarban nagyon élvezek, ez az autó sem rossz egyáltalán, hiszen gyakorlatilag nem dől. Tehát, hogy pontosan ugyanolyan vízszintes marad, mint egyenesen, de csak azért lehet akár csak egy kicsit is élvezni ezt az utat, mert hogy tökéletesen sík. A futómű ugyanis semennyire nem érezné magát otthon egy ennél csak kicsit is rázósabb úton. Ráadásul, hogyha úgy jönnének szembe, hogy mondjuk csak egy sáv állna rendelkezésre, akkor le kéne húzódnunk az út szélére, és akkor azonnal bajba keverednénk. Egy 7 személyes családi egyterűnél legyen bármennyire is leültetve, a legfontosabb dolog mégiscsak az, hogy mi van itt hátul. Márpedig itt hátul egy meglehetősen nagyméretű csomagtartó van, amit ennek az autónak a tulajdonosa kibélelt, hogy a kutya ide be tudjon ugorni, de hogyha a bélést felhajtom, akkor itt meg tudom mutatni, hogy itt vannak a kihajtható pótülések, és alattuk még van egy kis pakolórekesz is pluszba, és ezekhez a pótülésekhez tartoznak itt oldalt tárolórekeszek, a könyöklőben pohártartók, van kapaszkodó a plafonon, sőt, szellőzést is építettek ide a plafonba, tehát ez egy egészen teljes értékűnek szánt hátsó rész itt, már ami az utasokat illeti, de hogyha csak 4-en vagy 5-en vagyunk az autóban, akkor pedig egy gigászi raktér van itt, ami nekem meglehetősen szimpatikus. Természetesen egy családi egyterűnél a hátsó ülés az igazi kulcsmomentum, hiszen a 6.-7. ülés csak az igazán nagycsaládosok, vagy a gyerekek barátai vagy nagyszülei használják. Ezeket viszont folyamatosan használjuk, és ez egy óriási ajtó, ami nagyon szépen nagyra nyílik, úgyhogy egészen nevetségesen könnyen be lehet ide lipbenni. Ráadásul a padló is nagyon tágas, gyönyörűen elférek, a hatalmas ajtózsebbe bepasszolnak a mesekönyvek, van itt még egy kis polc kacatoknak, jól meg lehet fogni pohártartó, szóval az ajtó az rendesen föl van szerelve. Érdekes módon itt előttem se kisasztal, se tasak nincsen, csak a túloldalt van egy darab tasak. Ugye azért teszik ide, hogy a vezető hátranyúlva bele tudjon nyúlni, mert ugye ide nem tud belenyúlni, de ide igen. Szóval ez nagyon kényelmes és állítható is, tehát hogy lehet tologatni az üléseket, így külön-külön, és a háttámla maga is állítható, annak a dőlésszöge, ha bár így, igen, tehát az is állítható. Szóval ez egy megfelelően praktikus kialakítás itt hátul, ráadásul a tetőben nem csak rostély van, de a klímához külön konzolt is kapnak a hátulülők, azaz maguknak tudják szabályozni, hogy mennyire fújjon ide a szél. Természetesen a tuningőrület elérte a kilincset is. Maga a kilincs formája az teljes mértékben ismerős, szerintem az Accordon ugyanilyen van, de ide került egy ilyen kis finom karbonbetét, ami jól tűri a körmök karcolását. Na de, a vezetőajtó is óriási és hatalmasan nyílik, úgyhogy ide is nagyon könnyen be lehet csücsenni, de itt azért egy kicsit viccesebb a helyzet, mint hátul. Kezdve ezekkel az egészen elképesztő pedálokkal, tehát én nem is hiszem el, hogy élő ember ilyet még akar vásárolni. Mellette egyébként ott a rögzítő pedál, tehát 3 pedál van itt a japán pedáltérben, és van itt egy nagyon-nagyon fontos dolog, mivel ez egy japán belpiacos autó, ezt elsősorban onnan tudom, hogy jobb kéznél van az index, és bal kéznél az ablaktörlő, és nem fordítva, mint egy balkormányos európai autón lenne. Egyéb tekintetben egyébként ez egy nagyon-nagyon komfortos vezetői helyzet, hogy minden nagyon kéznél van, itt van fönn a váltókar, gombok, klíma. A lényeg az, hogy alapvetően ez egy nagyon ügyesen családi használatra megtervezett bálna. Ez a 7 személyes egyterű egyik oldalról őrületesen praktikus és nagyon ügyes, és azt sugallja nekem, hogy nagyon jól kitalálták eddigre a Hondánál, hogy mi kell egy jó családi autóhoz, mert mind a 3 üléssorról csak jól tudok elmondani, és a csomagtér is hatalmas, és a vezetési élmény is teljesen rendben van.
Másik oldalról így leültetve, elfbárral az ajtózsebben, így azért már megvan az a hangulat, hogy jó, oké, gyerekeim vannak, de azért még mindig eljárok bulizni, még mindig az éjszakai élet az igazi. Ez sugallja. Azt nem állítom, hogy Alex így el, de az autó ezt sugallja. Fölmerül a kérdés persze, hogy ha már egyszerre minden más módosítottak, akkor a hajtáslánchoz miért nem nyúltak, de tulajdonképpen a választ az eddigiekből akár ki is lehet találni. Egyértelműen nem a vezetésről szól ez az autó, sokkal jobban mutat, szépen lemosva, csillogva a flaszteren, ahogy kelleti magát, mint amilyen érzés vezetni és megpróbálni navigálni a különböző csatornafederek között, még meg sincsenek igazán süllyedve, de már így is ütnek. Az imént azzal küzdöttem, hogy meg akarok fordulni, de nem lehet vele akárhol megfordulni, mert hogyha egy kicsit meredekebben törik le az aszfalt, amikor beáll egy parkolóba, mint mondjuk itt, ami mellett elmegyek, akkor már nem merem megkísérelni a behajtást, mert hát annyira könnyű oda csapni az alját ennek az autónak. Szóval ez abszolút nem a vezetésről szól, és hát nyilván a családi egyterű sem az a sportkocsi, de azért a 2,4 literes, 4 hengeres benzinmotor mégiscsak egy VTEC motor, úgyhogy oda lehet neki lépni, és hajlani is, hogy vált a vezérlés, és megindul az autó egész tűrhetően. Szóval tényleg, a hajtáslánca az rendben van, akár így, ahogy van. Teljesen felesleges lett volna ebben az autóban hozzányúlni, mert semmilyen plusz nem adott volna hozzá. Bár jobb kormányos autóban ülök egy jobboldali közlekedésű országban, Franciaországban, ennek ellenére abszolút nem okoz gondot a terelgetése, mert annyira jó belátni a hatalmas üvegfelületekkel és a nagy légtérrel ezt a kocsit, hogy minden probléma nélkül bent tudom tartani a sávban, ráadásul mivel automata, a váltás sem okoz problémát, bár ugye azt most már a Mini megtanultam. De sajnos itt is előjön az, ami a veterán autóknál gyakran elő szokott jönni, hogy én alapvetően a használat felől közelítem a kocsit. Nekem a szobor az csak félig autó maximum. Én azt szeretem csak, amit valóban lehet vezetni, és valóban meg lehet érezni, hogy milyen igazából, milyennek szánták a gyáriak, vagy milyennek szánta az építője. És hát maradjunk annyiban, hogy ez ebből a szempontból hagy kívánnivalót maga után. Azt hiszem, ez egy érdekes kirándulás volt itt a dél-franciaországi Gunmába. Ha értitek, hogy mondom. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, ne feledkezzetek el feliratkozni, és nyomjátok meg a csengőt is, hogy ne maradjatok le a következő adásokról, hiszen minden héten jövünk autós tartalommal, és találkozunk a jövő héten.